A Laszbromer villában vagyunk, a kiadó jelenleg és remélem hosszú távú székhelyén. A családtól, az örökösöktől vásároltuk meg, kimondottan a kiadó és a kisnyomda számára. Ahogy a képeket látjuk, szép tarkolóhelyünk van, kellemes környezetben tudjuk fogadni a megrendelőinket, vendégeinket. Így ebben a barátságos, zöld és virágos területen van alkalmunk a könyvek, munkáinkról való beszélgetésre. Egy-egy megrendelő nem feltétlenül a könyvér jön el, van, amikor csak egy beszélgetés erejéig. Ha egy kicsit tovább lépünk, akkor látjuk azt, hogy ez egy eléggé különleges terv alapján készült. A nagyapámnak a terve, aki festőművészként tanított a műegyetemen, amíg tanított, közben elvégezte az építész szakot is, és hát így a család létesítette és fejezte be 1930-ban ezt az épületet. Mi felújítottuk és berendeztük a kiadót ebben a helyen. Hát érdemes egy kicsit bejebb is lépnünk. Beléptünk az ebédlőbe, ez volt az eredeti funkciója. Ma azt mondhatnánk, hogy tárgyaló, de egy nyitott tárgyaló, mert a többi szobákkal is összenyitható. A 8 szögletű épület Oszló főjén a család szüleim, dédszüleimnek a portréi vannak. Laszbromer Oszkár, akit Bori Jenő angyalkái fognak közre és őrizni. Édesanyám mellette nagynéném, aki a legidősebb volt, akivel még annak idején még ő megélhette azt, hogy mi ezt a családi tulajdonba vettük. A családnak megígértem, hogy a házat megőrizzük és felújítjuk a hosszú távra is, hogy majd unokáink, dédunokáink is lehetőleg láthassák ebben. Néhány művészi alkotása is látható nagyapámnak, édesanyámat ábrázoló kis kép, a kis handlé, és ebbe a környezetbe szépen illeszkednek bele a könyveink. Köszönöm a figyelmet! Kérem, ossza meg barátaival ezt a videót, és klikkeljen a videó ablak alatti tetszik gombra. Viszontlátásra!